This is Bachata Podcast, all about bachata. Sziasztok, kedves bacsutások! Köszöntünk titeket a Bacsuta Podcast következő adásában. Az én nevem Brunner Gábor Brumi. Én pedig Cortez Sebastian vagyok. Szebi, sziasztok mindenkinek! Az All-Stars Fesztiválról szeretnénk nektek mondani egy pár szót. Hogyan éltük ezt mi meg? Egy picikét más szerepben voltunk benne mind a ketten. Mi az, amit jelentett ez nekünk? Az adás felvételéhez képest körülbelül 2 héttel korábban volt a 10. All-Stars Fesztivál, mind a ketten már évek óta járunk, és valóban más-más minőségben. Brumi alapvetően, mint szervező, DJ, tanár, én pedig, mint résztvevő nézem ezt az egész eseményt. Igen, ugye azt tudatok kell, hogy ez a 10. All-Stars Fesztivál jubileum volt, azért kevés olyan projekt van Magyarországon a táncos világban, ami ennyire régre nyúlik vissza. És ennek köszönhetően egyébként szerintem egy kicsit más volt, egy kicsit sűrű volt. Aki látta mondjuk a képet már csak a tanárokról, hogy mennyire bődületesen sok tanár volt, mind a 4-5 stílus szalszákat tekintve, bachata, kizomba, azon belül is ugye több ágazat, a zouk, tehát nagyon-nagyon sok képviselő volt itt, és azt kell, hogy mondjam, hogy méltó volt ehhez a jubileumhoz ez a mostani All-Stars Fesztivál. Menjünk végig nagyjából azokat a pontokon, amikről szeretnénk beszélni. Ugye említést fogunk tenni majd az órákról, a bulikról, versenyekről, a social életről, magáról a helyszínről. Amivel szeretném én kezdeni az az, hogy a mostani fesztivál szervezők nagyon nehéz helyzetben vannak, mert az emberek nagyon későn kezdenek el észbe kapni. Ez most nyilván főként a magyarokra vonatkozik, ugye azt a piacot látjuk. Ugye a szervezőkkel beszélgetve az utolsó 1 hónapban volt majdnem annyi jegy eladva, majdnem annyi fullpass eladva, mint egyébként az egész évben. Tehát, hogy azért ez egy kicsit ijesztő tendencia, és ez látszott is. Ezzel szerettem volna kezdeni, hogy azért majd jön egy februári esemény is, a Budapest Bachata Fesztivál, ugye február közepén, amit szintén az All-Stars szervez, hogy időben kapcsoljunk, hogy az utolsó legdrágább kategóriába vegyük meg a jegyünket. Az emberek akár azért, mert még nem biztosak abban, hogy igénybe fogják venni ezt a szolgáltatást, akár épp az ellenkezőért, azért, mert tudják, hogy úgyis elmennek, ezért nem fordítanak arra energiát, hogy időben vegyék meg a jegyeiket. Ami viszont a szolgáltatót hozza nagyon nehéz helyzetbe, jelen esetben ugye az All-Stars szervezőit, hiszen a helyszínt le kell foglalni, nagyon-nagyon sok költség van, amit előre rendezni kell. Mindezt úgy, hogy viszont nem áramlik be a jegybevételből az, ami ezt tudná kompenzálni csak az utolsó pillanatban. Ilyenkor ugye szokott előjönni az, hogy hát azért nem kell sajnálni őket, mert azért mégiscsak a végén bejön. Ebben is van igazság, de azért azt láthatok kell, hogy ennek olyan sok előköltsége van, amit nehéz beletenni anélkül, hogy nincsen eladás. Rátérünk az órákra, nagyon különböző stílusú tanárok jöttek el. Nekünk ugye szombaton meg vasárnap volt óránk. Hát szombaton sikeresen kezdtük az elsővel, ami mindig egy nagyon hálás feladat. A pénteki buli Hajnalig után, tartó igen. social után, igen. Igen. Úgyhogy én ezért is aludtam bent, hogy mondom, ezt nem fogom úgy bírni, hogy ingázok. Főleg, hogy valami 4-kor fejeztem be a DJ-zés, és már 10-kor óra volt. De hogy összességében azt kell mondani, hogy nagyon vegyes társaság jött össze, mind külföldiek, mind a magyarok szempontjából. A középhaladó szint volt itt nagyjából a meghatározó. Annak voltak inkább az eleje meg a vége. Mi ugye mindig cenzuált tanítunk, és hogy a középhaladónak is az a rétege jött el hozzánk, aki meg inkább urbánosabb beállítottságú. A külföldieken ezt éreztük. Az a fajta technika, amit próbáltunk nekik mindig átadni, ott éreztük, hogy hopp, ebből vissza kellett volna nyúlni egy kicsit kicsikét még inkább egyszerűsíteni a dolgokat, mert hogy egy kicsit nehézkesen sikerült, fogalmazzunk így, maga az a kombináció, ami egyébként egy tanfolyami órán, ugye ami nálunk van a suliba, ott ez egy normál középhaladó eleje közepe lenne. Érdekes volt megtapasztalni, hogy nem nagyon volt még szerintem ilyen óra, mondjuk az All-Starson, amikor ennyire mondjuk tényleg ez a középhaladó eleje közepe jött létre. No, hát ez egy nagyon izgalmas kérdés számomra mindig az All-Starsokon, vagyis a fesztiválokon, talán ennyire ki lehet tágítani a kérdést. Egy korábbi adásban már beszéltünk arról, hogy ugye minden iskola másképp szintezi a saját óráit, mit tekint kezdőnek, középhaladónak, haladónak, és ez szerintem nagyon erősen kijön ilyenkor, amikor egy ilyen olvasztó tégelybe bekerül nem csak, hogy rengeteg tánciskolának, hanem rengeteg különböző országnak az emberanyaga. Eljön akár egy haladónak írt órára olyan, aki a legalapvetőbb technikákkal sincs teljesen tisztában, vagy akár eljön egy középhaladó órára egy olyan, aki meg egyébként nagyon magas szinten van, és a párváltásnál ez nagyon sok feszültséghez is tud vezetni. Én leginkább egyébként abban látom azt a feszültséget, hogy vasárnapra az emberek elfáradnak. Nem csak attól, hogy végigcsináltak 3 napot, hanem ezekbe a különbségekbe fáradnak bele,
abba, hogy bemennek egy bizonyos szintű órára, és nem tudhatják biztosan, hogy azok, akikkel összekerülnek, és akikkel táncolniuk kell a körben, ahogy váltják a párokat, azok valóban azon a szinten vannak-e, mint ők maguk, vagy amire az óra ki van írva. Én általában szoktam párt váltani, most volt olyan óra is, ahol váltottam párt, volt olyan óra is, ahol csaltam és fix párral táncoltam végig. Egyszerűen azért, mert egyrészt így könnyebb tanulni, másrészt így azt a tudást, amit itt szereztem, tudom tovább gyakorolni ezzel a fix párral. Beszéltünk korábban Igen. egy adásban, hogy ami a haladó táncosoknak a tovább fejlődési lehetősége. Az egyik ez a fix páros dolog, hogyha valaki nem hallotta, akkor hallgassatok vissza a adásunkat. Nehéz azért belülni, a szervezők is belülnek egy szintet, megkérdezik a tanárokat is, hogy milyen szintűt szeretnél tartani. Onnantól kezdve igazából rá vagyunk bízva arra, hogy a növendék hogyan lövi be magát, milyen szintre. Van nagyon sokszor olyan, hogy ott az órán kell variálni rajta, mert hogy látjuk tanárként, hogy nem fog működni, úgyhogy azon változtatni kell. Ugye erre volt kitalálva a masterclassos óra, majd elmondom erről az én véleményemet, de először kíváncsi vagyok, hogy te mit éltél meg. Olyan perspektívában, hogy te voltál a többi órán is, ami egyébként nem masterclass, és ahhoz képest attól mit kaptál? Ophir és Ofri Musicality Masterclass óráján voltam bent, és alapvetően számomra azt gondolom, hogy a meghatározó az volt, hogy egy masterclassra valóban inkább haladó táncosok mennek be. Volt ott is egyébként olyan pár, akiről azt gondolom, hogy egy középhaladó óra lenne nekik az ideális, de alapvetően tényleg jó tudású, izgalmas táncosok gyűltek össze, és nem maga az anyag volt nagyon haladó szintű, hanem a gondolkodás. Az a fajta kommunikáció, amit a tánc kapcsán, a tánc technikája kapcsán lehetett folytatni, az a fajta elmélyültség, ahogy a zenét vizsgálhattuk, az arra épült, hogy a tanárok feltételezték, hogy mi már nagyon sokat tudunk róla. Tudunk erről a szintjéről beszélni, és ezért tudott nagyon izgalmas lenni ez a masterclass. Akkor nem alapozták ezt meg, hanem igazából elvártak egy bizonyos szintet, amire építve ők átadtak egy vagy összetettebb, vagy magasabb szintű valamit, ugye? Így van, pontosan. Igazából leginkább azt tudom mondani, hogy rendkívül inspiratív volt az óra. Úgy jött ki az ember belőle, hogy most kaptam valami újat, nem figurában, nem technikában, hanem gondolkodásmódban. Az, hogy Tök jó. más tanárok más mesterkurzusain mi történik, azt nem látom, ezen voltam bent. Na, ennek egyébként örülök, mert hogy amikor én voltam annak idején, bevallom őszintén azért elég kevés masterclass jutok most már el. Nálunk annak idején az volt a lényeg, hogy akár nem tudom 10-20 euróval fizettél többet, bementél és kaptál egy magasabb szintű figurát. Tehát ez volt, nem tudom, 8-10 évvel ezelőtt, vagy még akár azt mondom, hogy 5-6 évvel ezelőtt is. Viszont most már megpróbálják a szervezők is ezt afelé elvinni, hogy olyan tanárokat próbálnak abba beszervezni, aki tud adni valami nagyobb tudást, tud adni valami nagyobb rendszert az emberek kezébe, és ez most jól látni, meg erről jól beszélni, viszont egy van, ami szükséges ehhez, és ezt inkább most, mint tanár mondom, februárban mondjuk egy Luis Andreának valószínű lesz egy masterclass-a. Lesznek normál órái, de arra kérek szépen mindenkit, aki most hallgat minket esetleg, és tervezi, hogy jön a februárra is, amit egyébként mindenkinek ajánlunk, mert hogy megéri. Ha még nem vagy azon a szinten, akkor csak azért, hogy találkozz velük, arra meg lesz a buli, arra meg lesz a többi óra, hanem hagyjuk meg ezt a lehetőséget annak, aki magasabb szinten van. De nyilván mindenki azt csinálja, amit szeretne, és ez csak tanárként egy ilyen kérés felétek. Ha én is tanárként fogalmazhatok erről, az nyilván mindig egy nagyon nehéz kérdés, hogy egy vegyes tudású csoportban hova igazítom a szintet. És alapvetően azt gondolom, hogy a helyzet határozza meg ezt. Amikor egy masterclass van kiírva, akkor én azt gondolom, hogy fölfelé. Hogyha én tartanék egy masterclass, azokhoz igazítanám, akik úgy jöttek egy masterclassra, hogy tudják, hogy mit jelent egy masterclass szint, Igen, és igen. el is Abszolút. várják, hogy egy olyan anyagot, egy olyan tudást kapjanak, ami arra épül, hogy ők már tudnak egy csomó minden mást. Egyébként én ezt láttam az Ophir Ofri Masterclasson is, tényleg egy magas szinten zajlott, és szerintem nagyon fontos. Nagyon, nagyon jó, nagyon szuper. Egy elég nagy része ugye a fesztiválnak maga az órák, viszont ami tendencia és ami látszik, az az, hogy most már egyre több ember inkább a bulikba van ott. Nekem ez egy nagyon meglepő felfedezés volt. Én kezdettől fogva úgy jártam az országra, hogy hát itt van rengeteg tanár, és rengeteg órát tartanak. Közben esténként van buli, az nagyon jó, de másnap meg megint van egy csomó workshop, akkor egy kicsit elmegyek bulizni, de igazából este megyek haza, hogy a másnapot tudjam frissen végigcsinálni. És aztán szép lassan kiderült a számomra, hogy voltak éppen
két párhuzamos közönségrétege van egy ilyen fesztiválnak. Van az, aki azt képviseli, mint én, és van az, akinek viszont a social a legfontosabb eleme a fesztiválnak, azok a találkozási lehetőségek, amiket ez nyújt. Táncolhat olyan DJ-knek a zenéjére, akikkel egyébként nem szokott találkozni. Biztos van valamelyest átfedés a két csoport között, de én most jelenleg úgy látom, hogy ez a két csoport elkülönül egymástól. Ezt én is látom, és egy picit egyébként ez meg is lep, mert hogy a bacsitára egyébként nem volt szerintem annyira jellemző ez a fajta szeparáltság, viszont az látszik, legalábbis az óráinkból is, a heti órákból, hogy valamiért az a réteg, aki a haladó szinten van, kezd egy kicsit átmenni tényleg afelé, amit most elmondtál, hogy inkább a budik. De már a haladó órák nem érdeklik őket annyira. És ennek egyébként több oka lehet. A legnagyobb oka szerintem az az, hogy akkor a tudás van már a birtokában, az ő véleménye szerint, hogy bulikba kell már csak lejárni. Egy valamit felejtünk el, ameddig a vonalas szalszában, a kubai szalszában elérek egy magas szintet. Onnantól kezdve nagyjából már mindent le tudok követni, vagy éppen kreatívan tudom használni azt, ami megvan. A bacsuta viszont egy olyan vonalat ír most le, hogy mindig van valami új. Egy olyan új technika, amit nem biztos, hogy tanultad korábban, de azokra épül, amiket korábban megtanultál. Megragadunk egy szinten, ami egyébként a magas szint és tök jó buliba tökre elég, csak már hogyha mondjuk a 40%-a vagy 50%-a az embereknek járórákra tanulja az új technikákat, akkor egy idő után kevés lesz az, amit én tudok adni, ha nem járok el az órákra, vagy workshopokra. De egy ilyen hétvégi workshop szerintem nem a pihenésről szól, mert arra ott van bármelyik hétvégi nap. Van lehetőségét pihenni. Egy ilyen hétvége ez pont arról kéne szóljon, hogy fejlődjek. A bulival fejlődik az ember legtöbbet szinte. De ahhoz kell egy olyan alaptudás, amit az órákon tudok majd megszerezni. Legalábbis ez az én meglátásom. Korábban is beszéltünk már arról, hogy a bachata egy szivacs műfaj, ami folyamatosan változik, és szerintem egy ilyen nemzetközi fesztiválnak, mint amilyen az All Stars is, ez a legnagyobb ereje, hogy olyan emberek jönnek tanítani, akikkel egyébként nem találkozunk, olyan technikákat, stílusokat, kötéseket, elemeket, játékokat tanítanak, amikkel egyébként nem találkozunk. Az egy másik kérdés természetesen, hogy mennyire értjük meg mélyen azt, amit egy szűk órában kaptunk, mert azért ennek vannak korlátai, de minden esetre egy kitekintést kaphatunk arra, hogy mi történik szerte-szét a világban, bachata cím szó alatt, és szerintem ez egy olyan lehetőség, amit kár kihagyni. Kár kihagyni, igen. Miközben azt is abszolút megértem, hogy az, hogy összegyűlünk annyiféle országból, és táncolhatunk együtt, biztos, hogy nagyon-nagyon különleges élmény, amit meg szintén kár kihagyni. Nekem a gondom az, hogy nehéz a kettőt összeegyeztetni, hogy tudjak a socialon is részt venni, és utána a workshopokon is annyit profitálni belőle, amennyit csak lehet. Valóban érződik, ezeket összekötni, viszont azért most már törekednek arra a szervezők, hogy minél kevesebb megszakítással tudjon végigmenni egy ilyen program, akár most a bulik részét mondom. Minden ilyen fesztiválnál tisztában kell lennünk azzal, hogy vannak fellépések, vannak bemutatók, van minden. És ugye voltak azért most a hétvégén versenyek is, ugye a páros versenyek, ami ugye a ranglistás, magyar ranglista verseny volt az All Stars Fesztiválon, ugye a páros verseny ez volt pénteken este, úgyhogy mindenki, aki esetleg szeretne versenyezni, az most itt megteheti, hogy január-februárban jelentkezik. És volt a social verseny, ami pedig vasárnap ment le 2 körben, és ugye ezek is az órák után vannak közvetlenül, illetve a buli közben van maga a döntő. Azért az a tisztában kell lennie mindenkinek, hogy egy csomó ember fellépésekre készül, show-kat csinál, és nyilván egy ilyen fesztiválon, ahol még külföldiek is jönnek, rengeteg ember van, aki jön külföldről és meg akarja magát mutatni, viszont egy valami biztos, hogy igyekszik a szervezők is minél korábbra tenni, ugye a verseny is talán 10-11 körül volt ugye maga a döntő, ugye a show-k is nagyjából lekörül kezdődtek, tehát hogy aki viszont nem akarja megnézni a show-kat, vagy éppen a versenyt, vagy tök sok ideje, és akkor lejön mondjuk éjfél egyre bulizni. Csak nyilván a bioritmus egy picit föl fog ilyenkor borulni, de ezzel meg tisztábbak lenni, mert ez egy fesztivál. Én azt gondolom, hogy ez a social verseny, ami volt mondjuk vasárnap, ez egy ilyen kis égköve ennek a fesztiválnak. Ugye ez nem kell külön készülni, hanem itt összességében eljön, have fun, táncol egy órát, másfél órát keresztül azokkal az emberekkel, akik magas szinten vannak. Tehát azért itt haladó táncosok vannak főként. Pontokat kapnak a párok, közben viszont tökül érzed magad. Nagyon jó élményt ad igazából táncosként szerintem ez. Sőt, nem csak táncosként. Az volt az élményem, amikor először láttam a fellépéseket, illetve ez a social versenyre meg fokozottan érvényes All Starson, hogy borzasztóan erősíti a közösségi élmény részét a dolognak. Mégiscsak ez egy
csapat, egy nemzetközi csapat, van egy nagyon erős atmoszférája szerintem ezeknek a buli előtti fellépéseknek, social versenynek. A social versenyen ráadásul lehet nagyon sokat tanulni szerintem abból, ahogy látjuk a többieket táncolni, ugye nem koreográfiát táncolnak, ugyanúgy improvizálnak, ahogy majd én fogok egy óra múlva a socialon. Így van. Úgyhogy ez szerintem Így egy van. nagyon izgalmas tanulság, és egy nagyon jó hangulatú dolog. Ahogy én látom, az osztályszervezői nagyon nagy hangsúlyt fektetnek arra is, hogy akik az eseményeket vezetik, a konferenciék, showmenek, azok is teremtsenek olyan hangulatot, ami meghatározza az egész fesztivál élményt szerintem. Sok olyan dolog van, amit a hétköznapi ember nem lát. Mint például, amit most mondtál, egy műsorvezető, hogy mennyit dob rajta. Azért a Sol, ugye ő volt a host az összes estén, nem tud olyan szituációt mondani, amit ő nem old meg. És ez egy kicsi dolog, de egy olyan esten, ahol másfél órán keresztül kell folyamatosan észben tartani, fölkészülni, vezetni, hangulatot csinálni, rettenetesen fontos. Őt informálni, neki elmondani a dolgokat, hogy tudja, hogy milyen fellépések vannak, abból mennyi van, a fellépőkről beszélni, a social verseny miről szól, a zsűri kicsoda, annyit dob hozzá, úgyhogy ez egy nagyon érdekes szinergia az egészben, hogy van egy showműsor, és az emberek, akik mögötte vannak, a DJ-k, a Persze. táncosok, a hostok, nagyon, nagyon érdekes. Én azt gondolom, hogy jó, hogy erről beszélünk, mert az egy nagyon fontos dolog, hogy amögött a könnyedség mögött, ami a felszín, egy nagyon komoly munka áll. Ezekről jó néha említést tenni. Hát igen, mert nem mindenki lát be ugye a színfalak mögé, nem is kell, de hogy igen, nagyon más az a munka, amit ő is végez. Ő azért még tanárkodik is, órái is vannak, plusz még a hoztolás. Ez egy kemény dolog, és nem gondolná az ember, hogy mennyire fárasztó lehet. És akkor eljött az a pont, ami szerintem egy ilyen fesztiválnak a mozgató rugója, ugye maga a buli. Durva először meglátni azt, hogy 11-től vagy 10-től reggel 6-ig van a buli. De hát azért én voltam beosztva talán 3-tól 4-ig, vagy 4-től 5-ig, nem tudom. Hát igazán látszott az embereken az, hogy most ők meg vannak kiilletődve azon, hogy 4 óra van. Úgyhogy nagyon-nagyon durva az érdeklődés, ami most van ezeken a bulikon. És hogy ki lehet emelni egy olyan dolgot, ami olyan negatívum, az az, hogy ugye a szervezők megpróbálják azt, ami most is volt, hogy 2 teremre bontani a bandát. Volt egy második vasúti terem is megnyitva. Oké, most nem menjünk bele, Dominikainak volt beírva, ezt beszéltük a szervezőkkel, és hogy annyira nem volt jó megoldás, de még amikor nem dominikai szólt, se nagyon volt rá igény, viszont azt hallgattam, hogy úristen, mennyire kevés hely van, csak hogy meg van nyitva a terem. Úgyhogy ez ilyen érdekes, hogy melyik kezembe harapjak, hogy most adjak egy termet pluszba Igen. a táncosoknak, vagy éppen hagyjam és nyomorogjanak, de legalább egy helyen vannak. De összességében DJ-ként ugye fönn lenni a színpadon és látni azt a rengeteg embert, és ennek ugye nagyon összezelik a magyar, hogy nagyon jó volt látni azt a fajta, nem is tudom, hogy fogalmazod már meg ezt pontosan, nációk találkozása ugye, hogy nagyon nincsen lehetőséged egyébként máshol, csak amikor egy ilyen külföldi fesztiválra elmész, hogy kipróbálj milyen táncolni. Egy lengyel csajszival, egy lengyel sráccal, egy spanyollal, egy némettel, egy bárkivel, és magadat igazából be is tudod pozícionálni, hogy te egyébként így hozzájuk képest akár milyen szinten vagy, milyen stílusod van, az bejön-e a másiknak, és akkor, hogyha nem, akkor hogy tudunk egymáson úgy segíteni, vagy támogatni, hogy akkor egy picit ez ilyen fúzióba történjen, hogy nagyon érdekes ennek a kapcsolata. Azt gondolom, hogy emiatt van egy általános nyitottság és lelkesedés az emberekben. Ez egy nagyon jó élmény, hogy ez a hobbi, amiért mindannyian élünk, hobbi vagy munka, attól függ kinek mi, ennyi embert érdekel a világ minden részén. És ezt itt tudom megélni egy nemzetközi fesztiválon, ahol tényleg azt látom, hogy nem csak az én szűk közösségemben működik ez, hanem valóban Írországban, valahol az Atlanti-óceán partján is ott bacsatáznak, és lent délen valahol az Égei-tenger partján is egy görög táncklubban, és ez egy nagyon izgalmas dolog, és ezt látom az arcokon. Ezt a fajta lelkesedést és ezt a fajta kíváncsiságot a másikra. Mit gondolsz egyébként órákon. kapcsolatteremtésre? Melyik a jobb helyszín, a buli vagy az órák? Az órán zajlik valami, amire nekem figyelnem kéne, de közben azt látom, hogy inkább ott beszélgetnek egymással az emberek. A socialon egyrészt nagyon hangos a zene, nehezebb beszélgetni, mint egy órán. Egymás után szólnak a jobbnál jobb zenék, amikre táncolni akarok. Én kevésbé látom a beszélgetéseket magam Ezt körül azért a kérdezem, socialon. összekötve már a korábbi témával is, ezért bánom egyébként, hogy a magyar közönség annyira nem érdeklődő, mert Igen. hogy annyira sokat lehet egymástól tanulni, megismerni embereket, barátságokat kötni. Összebeszélsz egy szerbbel, vagy bárkivel, majd van ott egy fesztivál, és kimentek, és már ráírsz, hogy figyelj, megyek oda, ott leszel, segíts nekem szállást keresni, és a többi. Nem is gondolnád, hogy mennyire nagy segítség ez. A buliba a táncnyelvén kommunikálsz. Igen. Az órákon viszont az emberrel folytatsz egy kommunikációt teljesen más témába akár.
És ezért nagyon Igen. érdekes, megint csak szinergia az egészben. Nekem rengeteg ismerősöm van régebről, tanárok nyilván. Ha nem megyek le csak a bulikba, akkor nem biztos, hogy meg fogom ezt tapasztalni. A bulikra visszatérve egyébként nagyon érdekes volt az hallgatni, hogy a különböző DJ-k mennyire különböző stílusban is játszanak egyébként. És nagyon érdekes, képzeld, az egyik DJ-vel beszélgettem, 10 éves zenéket játsza, 8 éves Igen. zenéket játsza, régi Prince Royce-okat, régi Danny G-ket, egy-egy Juan Luis Guerrát berakott, és akkor azt mondta, hogy egész hétvégén azt hallgatja, hogy Mayimbeató, hogy az új Danny G-k, az új feltörekvő énekesek zenéit. Van egy órája, akkor ő most szépen ad az embereknek egy kicsi nosztalgiát. Ez annyira megérintett, hogy utána jöttem, és láttam, hogy az emberek szerették, mondom, akkor ezt vigyük tovább. Nyilván a tanároknak a szeme ilyenkor jobban felcsillan, de hogy az embereken is éreztem, hogy úgy megérezték ennek a feelingét. Volt egy 2, 3, 4, 5 szám, majd bom bele, és akkor durrancsunk egy újat, és úgy érezhető volt, hogy az embereknek úgy megjött megint a kedve vasárnap este. Nagyon durva volt látni azt, hogy még a vasárnapi bulin is mennyire szeretik ezt az egész világot, amiben benne vagyunk. Nagyon-nagyon érdekes volt. Úgyhogy igazából az Országos Fesztiválról szerintem elmondtunk rengeteg mindent, és még lehetne beszélni szerintem még egy órát erről az egészről. Ha vannak gondolataitok, kérdéseitek, felvetéseitek, élményeitek, a kommentekben azért várjuk őket. És ne felejtsétek el, február közepén, végén jön az újabb kiadás, ugye Luis Andrea, meg Frank Santos lesz itt, úgyhogy nem állunk meg. Egyet kérek szépen, hogy ne szalasztatok el a lehetőséget, hogy ott legyetek, és vegyetek meg időbe a passzokat. Azért Luis Andrea ugye még nem volt Magyarországon, lesznek ugyanúgy versenyek, lesznek ugyanúgy bulik. Ami fontos, hogy bacsota. Nem lesz szalsza, nem lesz kizomba, lehet, hogy buliba termet majd megnyitnak a szervezők, de összességében a bacsota lesz a főszerep, úgyhogy ennek mind nagyon örülünk. Mi is ott leszünk. Úgyhogy köszönjük szépen mindenkinek, aki meghallgatta ezt az adást. Ne felejtsetek el lájkolni. Spotify-on, illetve YouTube-on vagyunk fent, kövessetek be minket, és aztán jövünk a többi tartalommal idővel. Úgyhogy köszönjük szépen a Így figyelmet, van. sziasztok! Hamarosan találkozunk, sziasztok!